öten szavaztak, mind az 5 pontot adtak a szavazásra, ez összesen, tehát 20 vagy 25 pont, ez 100%, és ezzel a vérésnek, meg az egész doktori eljárásnak az eredményei szumma foglalva. Akkor most megkérem még a titkár urat, hogy olvassa föl a szóbeli értékelést. A bizottság a következő véleményt alakította ki a vérés alapján. A doktori munka mutatja a jelölt sokoldalú felkészültségét és alapos munkáját. A vizsgált témát egyaránt hatékonyan közelítette meg elméleti és kísérleti módszerekkel, valamint numerikus számolással. Előadása meggyőző és célra törő volt, a feltett kérdésekre gyorsan és jól hitetességgel válaszolt. Hát akkor köszönjük szépen, és hát először én gratulálok a közben a legtöbb utána. Igen, Janói, hogy ez így rendben van, ha ő vitt el. Ki? Ő vitt el. És én meg szeretném azt most mondhatom? Igen, hogy szeretném persze a bizottság tagjait, meg minden tisztelt egybegyűltet vendégül látni egy úgynevezett sáskázásra, vagyis ilyen kis kocintós jellegű eseményre. Ez az 5.128-ban a komplex tanszék kitárgyalóban van elvileg. Én még nem néztem meg, de a Tényi Kft. Munkatársai nem jártak el, hogy megígérték, akkor ott van. A maradék végül ennyire visszajött.